Üdvözöllek benneteket ezen a felvételen. Mint ahogy a képen látható, itt vannak a szerencse szimbólumai, a négy levelű lóherék. Azon kívül ez a szám 12 plusz 1, az 13, és a maja naptár szerint, a maják szerint a 13-as szám szerencsét hoz. Tehát itt a szerencséről van szó. Ami a maja naptárt illeti, arról beszámolok naponta a Facebook oldalamon, Dendera Susanna Medici. Náluk egy hét, illetve egy hullám nem 7 napig tart, hanem 13 napig, és ők hittek abban, hogy a 13-as szám szerencsét hoz. Ennél a jóslásnál a szerencséről van szó. Melyik életterületen van szerencséd? Milyen lehetőségeid vannak? Boldog leszel? Ez egy általános kivetés, de megvan arra a lehetőség, hogy ezt a négy levelű lóhere jóslást, ezt a szerencse jóslást kért tőlem, ennek a díja 4000 forint. Indiai asztrológiával együtt a díjam 10000 forint, ahol a horoszkópban is megnézzük, hogy mikor és hol van szerencséd. A fő téma itt van középen, és ez a növény azt jelenti, hogy van egy feladatod. Vagy azt jelenti, hogy az a feladatod, hogy észrevedd a szerencsédet, a lehetőségeidet. Azt is jelentheti ez a kártya, hogy elvégezted már a feladatodat, és ez boldogít téged, szerencsét hoz. És megnézzük, hogy mit mutatnak még a kártyák. Itt az utak. Jelenthetnek egy találkozást, amikor az utatok kereszteződik. A kép azt is jelentheti, hogy a szerencse útban van hozzád. Ez a kártya, az utak jelentik a döntéseket is, vagy a te döntésedet, vagy az övét, és ez a döntés szerencsét hoz. Itt látható ez a kála virág, és szimbolizálja a tiszta gondolatokat, a tiszta érzelmeket, vagy azt, hogy most tisztázódik valami. És ez szerencsét hoz. Itt van a kutya. Ez lehet egy kutya vagy egy cica. És boldog vagy ezzel a házi állattal. A kutya jelenti a hűséget is. Ő hűséges hozzád, ott marad melletted, és ez boldogít mindkettőtöket, szerencsét hoz. A kutya jelentheti a barátságokat is, hogy találkozol egy baráttal vagy barátnővel, és ez a találkozás útban van hozzád, szerencsét hoz. Ez a torony jelentheti azt, hogy valamit szeretnél kiépíteni, megnagyobbítani. Ez a döntés szerencsével jár. Ez a torony lehet egy magas épület, egy nagy épület is, például iskola, vagy egy hivatalos intézmény, vagy bíróság. Itt is szerencséd lesz, hiszen barátságosak lesznek hozzád, és tisztázódnak a dolgok. A hajó jelenti a reményt,
megvan a remény arra, hogy a szerencse beköszöntsön hozzád. A hajó lehet egy utazás vagy külföldi kapcsolatok, például barátságok, ez is szerencsét hoz számodra. Itt a kereszt jelenti a hitedet, vallási témákat, vagy egy spirituális területet, ez is szerencsét hoz számodra. A kereszt ugyanúgy, mint az utak, jelenthetnek egy találkozást, amikor a sors utak kereszteződnek. Vagy jelenthetnek döntéseket is, hiszen elérkezel az élet utadon ehhez a kereszteződéshez, és elgondolkodsz azon, hogyan tovább, milyen irányba. Az is lehet, hogy ő hoz döntéseket, akár így van, akár úgy, ez szerencsét hoz. Sőt, itt újra megjelenik a négy levelű lóhere, tehát nagyon nagy szerencséd lesz. Ha te egy hölgy vagy, akkor ez a kártya téged szimbolizál, látható, hogy boldog vagy, mások is boldogok veled beszélni, veled találkozni. Itt a fa jelenti a biztonság érzetét, ahol le lehet gyökerezni. Ez lehet a munkahely, ez lehet a lakhely, ez lehet a párkapcsolat is. Azon kívül a fa jelenti a gyógyító erőt. Ha beteg voltál, vagy valaki a családban, akkor itt meg lesz a gyógyulás, szerencséd lesz. Lehet, hogy ezen a területen dolgozol, és most lesznek változások, egy új irány, ami szerencsét hoz számodra. Itt látható a könnyűség, a vidámság, a mozgás, a kommunikáció, egy jó hír, mert ez a beszélgetés, ez a hír útban van hozzád, és szerencsét hoz számodra. Ez lehet külföldi kapcsolat, vagy egy meghívás, vagy barátságok, de kihathat az egészségügyi témákra is. És ez volt a szerencse jóslás, amennyiben tetszett a videó, örülnék neki, ha lájkolnád, vagy jelentkeznél a csatornámra, leírhatod a véleményedet a kommentárba, hogy tetszette ez a stílusú jóslás. És én kívánok egy szép napot, nagyon sok szeretettel, Denderám!